Az vagy, aki vagy, és te tudod, hogy ez a dolog soha nem fog változni, még ha sokan is voltak, akik szóltak ezért, és nagyon utáltak. Mert vagy, aki vagy, és te tudod, hogy ez a dolog soha nem fog változni, még ha sokan is lesznek, akik nem szeretnek. De mit tehetnek? Már évek óta játszom ezt az átkozott játszmát, és mindig mattot adtam, de közben sokan hányták a szememre azt, hogy túl negatív vagyok, és hogy mindent az utam, és még példát sem mutatok. Persze miattam lett az ő gyerekük függő, és én vagyok az oka, hogy ennyit a bűnözés. Dópen a hibás, hogy nem becsülik a nőket, hát hajtósnak ezével is miattam mennek. Aztán mindenféle pletykák teringenek rólam, és megtámadnak engem a Claudia Show-ban, amire őszintén szólva én igazán toljak, és arra is, hogy címlapon vagyok, ha csak rottyantok is egyet. Tesó, én nem ezért csinálom, de nem bánom, hogy látom a gyerekkori álmom valósággá válni, ezért mikor mesélek, csak igazat beszélek, de ti mégis elügyeltek. Az vagy, aki vagy, és te tudod, hogy ez a dolog soha nem fog változni, még ha sokan is voltak, akik szóltak ezért, és nagyon utáltak. Mert vagy, aki vagy, és te tudod, hogy ez a dolog soha nem fog változni, még ha sokan is lesznek, akik nem szeretnek. De mit tehetnek? Sokan azt mondják, hogy baj és fickó vagyok, mert szóba mertem hozni a pénzt meg a cuccot, és elmondtam, hogy a városban vannak olyan utcák, ahol nem úr a biztos úr, hanem a bandák, amik a szabályokat fiam törvényre törik. És tudom, nem tetszik, de itt még kénők és menők is élnek. Én meg ebből a világból jövök, és ünterápiával kezelem azt a dühöt, amit amiatt érzek, ha meghazudtolnak, de ha megtámadnak, még ennél is rosszabbul járnak, mert azt úgy fogom intézni, mint egy igazi férfi. És én tőlem senki semmit nem fog elvenni. A Messinó család nem egy kéttagú banda, a társaságunk számos és be van támaszva, mert az utcák figyelnek, és ha nem vagyok éppen, úgy végzem, mint Cézár, lelőve késsel. Az vagy, aki vagy, és te tudod, hogy ez a dolog soha nem fog változni, még ha sokan is voltak, akik szóltak ezért, és nagyon utáltak. Mert vagy, aki vagy, és te tudod, hogy ez a dolog soha nem fog változni, még ha sokan is lesznek, akik nem szeretnek. De mit tehetnek? Megverik az arcom, se változom soha, mert veszteni nem szégyen, ha nem állok oda, akkor nem vagyok külön, mint azok a fickók, akik spinék módjára növesztenek, mint Joe. Ez a probléma van, a háttérbe sírnak, de ha jön a szókarate, akkor nagyon hangosan. Hát el kell, hogy mondjam, én egy igazi vagyok. Soha nem csinálok tüzet, de ha kell, én oda csapok. Ököl el, ha nem megy, meg eszközzel teszem, és ezért vannak sokan, akik megveszik a lemezem, és én hálás vagyok azért, hogy fölemelt a tömeg, de tisztán látom azt is, hogy bármikor lelökhet. Már megtette párszor, nem is tudom hányszor, de voltam olyan bátor, hogy újra kezdtem 100-szor, és megint a csúcsra verekedtem magammal, valamit tanulhatsz, hát ez legyen az cél. Az vagy, aki vagy, és te tudod, hogy ez a dolog soha nem fog változni, még ha sokan is voltak, akik szóltak ezért, és nagyon utáltak. Mert vagy, aki vagy, és te tudod, hogy ez a dolog soha nem fog változni, még ha sokan is lesznek, akik nem szeretnek. De mit tehetnek? Az vagy, aki vagy, és te tudod, hogy ez a dolog soha nem